Olyan statisztikát én még nem láttam, hogy mert valaki jól vezet, ezért vele nem történhet baleset, viszont sajnos olyat már igen, hogy a vétlen felek többsége halt meg az utakon nagy isteni baleset következtében. Sajnos baleset bárkivel történhet. Igazából erre nem nagyon lehet felkészülni. Nem olyan túl régen történt, hogy az egyik ügyfelem egy ház körüli munkavégzés következtében leesett a létráról, és igen komoly sérüléseket szenvedett. Úgy gondolom, hogy ha a mai piacon van egy optimális életbiztosítás vegyítve egy jó balesetbiztosítással, akkor az nagyon sokszor aranyat érhet. Itt is bebizonyosodott. Ugyanis hónapokon keresztül nem tudott munkába állni, sőt némi rokkantsági fokot is megállapítottak nála. Viszont ebben az időszakban, amikor kiesett a jövedelme, őt ezt nem érintette negatívan, hiszen a biztosító megfelelő összeget térített, így tudta pótolni a kieső jövedelmet. Egészen konkrétan a rokkantsági fok megállapítása után 4,5 millió forintot kapott az ügyfél. Volt egy műtét, ráadásul egy halmozott műtétről beszélünk, itt kétszeri térítés, ami 1,5 millió forint volt a két műtétnek a térítési összege. Térített még csonttörésre, ez nagyjából egy 400-500 ezer forintnak megfelelő összeg volt, és a kieső jövedelem pótlására is kb. 700-750 ezer forintnyi összeget kapott meg erre a 4-5 hónapra, amíg ő lábadozott.